Na, sziasztok! Ebben a mai videóban 2 csöves fog bedvarszozni. Jó, te feded az ágyat, te feded, én egyből megyek be. Ma mennyi? Én tudom, hogy működik ez a játék. Ezt figyeld. Nézd, Speed Bridge. Na, Kell még már kettő építenek, már építenek. Fedd már azt a retkes ágyat. Felénk? Igen, nem felénk. Már konkrétan rajtunk vannak. Igen, észrevettem, de hogy mi a... De amúgy te meg mit csinálsz? De komolyan! Mi történt? De Dávid, de miért mész el az első másodpercben? Ezeknek meg már hogy van tornyuk? Az nem emeraldból kell venni? Ez gyors volt. Hát te hülye vagy. Jó, play again, play again. Ajj, Hát nem menj már az első másodpercbe, hát. Jó van. Na, bemelegítés volt, ez csak bemelegítés volt. De ezek hogy értek? Leszpónoltunk, azt a következő másodpercben már ott voltak. Mert ők nem olyan csírák, mint mi, hogy gyémántra mennek egyből rá. Hát de hogy vásároltak olyan gyorsan annyi a gyapjút? Te meg bambusz és túrtad az ordot, azt nem figyelsz. Nem, hanem... Kempeltem, hogy tudjak venni endkövet. Jó, na, Mennyi? Várj. most megyek, van Jó. egy stackem, gyorsan megyek. Jó, még ne fedd be először... Nem tudok endkövet venni, hát akkor szarom le. Szedj egy gyapjúval a faszba. Egy réteg gyapjú, egy réteg endkő, jó lesz az. Jó, haladunk. Elmegy az haladás, nem? Olyan elegánsan nézek ki. Na, jó, ezt elcsesztem. Úgy olyan jó, hogy szürkék vagyunk. Ketten nyomorékoskodnak ott. Az is több, mint a nulla. Nézed a teljes 8 órás live-ot. Nem is nézek live-okat. De szoktál, mindig látom. Hogy? Ezt láttad? És Nem, TNT-jük van! nem, Hogy ez van TNT-jük? taktikai... Taktikai megmozdulás a TNT-vel! Hogy van TNT-jük ennyi idő alatt? Szedd ki a izéjüket, mert ideges leszek. Szedjem ki, semmim nincs, most spawnoltam le. Tojásév van a seggemen. Nem baj. Taktikai visszavonulásra lesz szükségünk. Jó, ezt itt teljes mértékben amúgy jól most be van fedve. Mivel felülről TNT-zni akarnak, ezért még rátérünk ezt ilyen réteget így. Teljesen jó. Mehetünk a szetre. Jönnek, Dávid, gyere már vissza! Nyugodj már meg, Kristóf. Dávid, te itt vannak, Kristóf. Figyelj, TNT-znek, mindjárt hozzá. Dobd be. Figyelj. Mit csinál? Nem, nincs pénz TNT-re. Szarj ügy. Addig veszek izét, ha még csicskónak ott. Lejöttek most! Nyugi. Köszönöm szépen a segítséget, itt látom. Nyugi. Csak ér egy újra. Faszom. Ne hajj meg. Aha, Vagy ne hajj meg, de ne hajj meg. ne halljak meg. Kettő HP. Meghaltál már? én már rég. Végleg? Igen. Hülye vagy. És a Rare Gift-tel mit csináljak? Rare Gift, kösz. Duffás segged. Na, Oké? Mondom a taktikát. Felépítünk, és addig építünk, ameddig tudunk. már jönnek. Ja nem. Jöjjenek, ígyjuk úgy Ez sincs. egy porba fingó, az se tudja, ez fika. Nem tudja mit csinál. Aha. Szerintem baj van. Épít ide. Nyugi. Aha, figyelj, lelököm. Anyád, gyere. Most olyan menőnek éreztem magamat. Menő voltál, ez... Aftonnak tetszett. Igen. Érzem a zsigereimben. Ezt miatta csináltad? Várjál már, nem figyelek! Várjál már! Miket mondasz? Szikussolj már! Figyelnem kell! És életem meccsét játszom.
Valaki az előbb itt sétált, azt leesett a sebbe. Ki az, akit kilőttek már? Green. Megyünk Greenhez. Ha... Hol a Green? Bazd meg. Várjál, kis idő. Ó, ne! Oké. Ne, menj innen! Ne! Kurva anyád, ott te fasz. Megvan mi a baj, a székem le volt hajtva, azért nem jó. Na, Jó, ez, profi módba ez váltunk. ugyanaz. Megint hallottam, hogy recsent a széked. Igen, mert felhúztam. Meg csámcsogsz. Ja, Szabé, ne csámcsog ma. Kussolj már! Gyere bedvarszozni. Ma ingyen. Te még mindig a rasztól szarakodsz. Hát, már tukatok. Na, szóval, Próbálkozok. taktika. Én egyből megyek. Nem érdekel. Dávid. Na, Most szor a képet. mindjárt. Ugye legalább Ó, csak így kurva gyapjú szettet hagy vegyek már, hogy legalább be legyen fedve a kurva az ágyunk. Na, nem tudom, mit akarsz Mondom, csinálni. az ágyunk, te hülye! A gyapjú szettet mondtál. Azt mondtam, hogy ágyunk be legyen fedve. De amúgy mi az az új taktika, hogy amúgy azonnal jövünk? Ugye Nem tetszik. Nem csiska. David, ki ne Bevele. Ja. Üti az ágyunkat! Semmi baj, lehozom le. Dávid. Ó. Mit hozol le? Fakarddal? Feláldoztam magamat. Mire? Arra, hogy meghaj? Ja, te is akartál. Hát Nem de baj, mi az az új taktik, hogy azonnal megyünk? mert Ez olyan szar. 3-as meg 4-esben vannak a csicskák, mint mi, hogy fogják is átmennek diáért, itt egyből mennek már át. Analfabéta. szar. Na. Jó, akkor figyelj, egy pak Na várja. Megvan. Ahogy kapsz gyapjút, amennyi gyapjút kapsz, azzal elindulsz azon a turbo fütyüzel, jó? Mennyi turbo? Gyerünk. Megyek, 48-an van. Mikor az Jó, én befedem 2 réteggel az ágyat, hogyha már... De ne ziáért! Ja, itt távol vannak a cuccok, jó, akkor itt mehetsz ziáért. Ja nem, telibe mellénk van. Ez kurva jó. Ó, ahogy látom, azok csicskák mellett. Jó lesz, jó, oké, megvan. Most jöttem le, hogy Jó. totál nem a diára megyek. Fogalmam sincs, hova megyek, ez egy random sziget. Egy középső szigetre, ahol senki nincs, de mindegy. Nem baj. Na menjél csak nyugodtan. Gyarmatosítunk, ezt lefoglaljuk. Ez hivatalosan is a mi szigetünk. Ő mellett? Mhm. Most a mellettünk lévő... Ja nem, az mind nálunk is ott van. Nem, a mellettünk lévő, nálunk is csicskában és már kiszedték őket. Senkinek nem szedték ki még az ágyát. De mindegy. Nem baj, az övéket mindjárt ki fogják, hidd el nekem. Azt a jumpot meg tudom ugrani. De ilyen kérdéseket például ne tegyél föl, mert ez azt jelenti, hogy nem. Nem is ugrottam. Lesétáltam. Lesétáltam semmi. Jó, én figyelek, hogy hol vannak, merre vannak. Menj már diáért! Jó. Amúgy őszintén egyszer éreztem magam eddig nagyon toughnak az életem során. Az pedig akkor volt, amikor 1000 forintot donételtem Warcraftnak. Akkor olyan kemények. Hülye vagy! Warcraftnak donételtem 1000 forintot, amikor játszott Minecraft-tal még egy hónappal ezelőtt. David, vettem egy TNT-t, gyere ide, berakom a chestbe. Hova szarjak azzal? Diáért jöttem. No szar itt egy Mindjárt jövök. Majd később jó lesz. Van egy ajándékom. Kékek is csicskák. Jó tudni. Elkezdjek építeni a sárgákhoz, vagy ne? Tudom, mit De csinálok. ne. Ne, nem építek át, nyugi, nem építek át. Építek egy falat, hogy ne tudjanak ide jönni. Vagy nem, úgy csinálok, mintha elkezdenék rájuk építeni. Ez aztán taktika. Azt remélem lenyilaznak amúgy. Anyád, pics! Jó, a sárgák komolyan gondolják Fireball-lal. Várj. Látom a kékeket. Tényleg Fireball. De mit csinálnak a Rare Gift-tel? A shopba kell vinni.
Jó, kékek elmentek otthonról. Fájton. És mit kapok érte? Te idióta vagy ki? Ja, mi nem is szürkék vagy. Kiütötték az ágyunkat, hogy mire Azt gondoltál? hittem, hogy a szürkék mi vagyunk, és kiütötték, de mondjuk csak a zöld gyapjúra néztem, és közben építettem, de azt hittem, hogy szürkék vagyunk. Diád, mennyi dia van nálad? Nem tudom, de én itt vagyok a kékeknél, gyere már, gyere. Vár. Gratulálok meg. A 3 diával visszamegyek és veszek trappet. Aztán megyek. Mert tudod, a trap az fontos, hogy tudjuk, hogyha valaki éppen szedi az ágyunkat. Észrevettek. Ez kell nekünk, blindness trap. Észrevettek? Engem igen. Jó. Dögölj Meg meg, vagyunk. nyomorék arab. Nehogy, de most átépítettél és izélsz, akkor az nagyon jó lesz. Ha átépítettél és aztán megdög lesz. Megdöglöttem. Ó, gratulálok! Nem baj. Nem. Ezt taktikának nevezik, mert csak hazajöttem. Anya. Hazajöttél, igen, és építettél nekik egy utat ide. Lehet, hogy jó ötlet lenne egy csákányt is vinni. Igen. Mondjuk anélkül nem tudom, mit akartál csinálni. A kékek meg csírák. Mere, vigyál már Az meg, vigyél már TNT-t. Várj. Gyere már! Gyere ide! Fog be. Már átmegy, bazd meg. Igen. Itt. Nem tudják, hogy itt vagyok. Nem, nem tudja. Nem, mert shiftelek. Nem. Biztos, hogy már meglátott már 5 ember valószínűleg, de mindegy. Fogalmuk. Ők nem tudják. Fogalmuk sincs, azt se tudják, nem. Mennek a szigetünkre. Már jönnek ide! Igen, de én viszont... Megoldottam, nyugi. Te miért csákány? Ja, nem, vagy megmaradt legalább. Megoldottam. Ennyire csicskák, hogy lehetünk? Hozzá Firebolt, hogy kiszedjük az utat odafelé? Vettem inkább 2,5 stack gyapjút. Ez befektetésnek nevezik. De középről építsél már, nehogy tőlünk! De innen. Dávid. Nem, ez a taktika. De szedd ki, ide jönnek, nem érted? Gyere már! Hogy lehetsz ilyen hülye, fogyatékos, Te beszélsz! Dávid, kömbhullám? te harcolsz, én meg maradok védeni, képzeld, ez a taktikánk. És ne legyél már hülye, hogy nem, menj be középre, és középről menjél oda. És vigyél már... Hú Istenem, hogyha ennyire hülye vagy, akkor inkább megyek én, bazd meg. Ma 5-ször elmondtam, hogy vigyél TNT-t. Gyere ide. Nem megyek. Hagyja békén. Megyek veled, csak akkor gyere már. Nem Most hova kéne, mész? hogyha senki nem jön ránk amúgy, akkor miért támadunk egybe? Miért nem szerelkezünk fel először? Ezt mondtam, rajta már vasszett van, de folyamatosan mész. Hát akkor gyűjtsen már nekem Mit is. kezdjek veled? Én jöttem egy emerald. Ott van. Jó, én már diaszatra megyek, Vagy- már nem érdekel. Örülök. Mennyi a diaszat? Fogalmam sincs. Most hozok 2 emeraldot. Mindjárt megnézem, mennyi a díj. Isten, beloptad tőlem. Mit loptam be? Az emeraldot. Egyik kék itt van. 6 emerald. Jó. Igen, hát tényleg 6 emerald. Egy 6 emeraldot kaptál? Van most nekem. Dögölj meg, Én szerintem diakardot veszek, vagy nem tudom. Te Any- jössz? Élsz, de Anyád! jönnek rá. Jön mögöttük! Tudom. Várj, lerakom a izét. Jó, Emeraldot. jó. Gyere! Megyünk vissza. Mi a fasz? Diaszet? Nem sikerült terv szerint. Semmi baj. Legjobbakkal is megesik. Viszont a kékek jönnek. Van egy tervem. Melyik irányba? Van egy tervem. Vár. Jó, Van- az van egy terv. emerald. Szépen fogjuk, itt állunk. Itt nincs egy emerald se, bazd meg. Pedig olyan jó Elég tervem pici. volt.
Nem jó. Meghaltál? Nem, de itt vannak már, és... Bazd meg! És meghalt? Meg- Te estél le, vagy ő? Ő esett le, hát szó szerint semmit nem ért. Jó, én hozok egy emeraldot. Csak csalódtam benne. Én Te addig támadok. De hogy védek? védjed a hazát. Támadok. Ne támadj, mondom, védjél! Most vagy meg Dögöljetek meg! az egyik. Bevándorló, migráns, terrorista. Porszívó, csöcsű, utolsó mamla, szardarab. Miért vagyok ilyen Nem baj. Nem harcolni Most mentem, fél csak ér- ágyat ütni mentem ki. De ezekkel a giftekkel mit kezdjek? Ide kell vinni az árushoz. Jó, és mit kapok belőle? Semmit. Akkor... Van nálam már 4. Mindig oda viszem, mert felesleges. Jönnek a sár... Ja nem. Nem jönnek, nem jönnek. Viszont mennyi diáért és vegyél még egy trappet, hogy lássuk, hogyha jönnek. Ja, add tokent, ami nem tudom mire jó. Mennyi van nálad? 0. Nem mentél el odáig? Na, nekem diám van. De- Ja. Azt kérdeztem, hogy mennyi diád van? Ja, Droppod már ki a diádat. már elköltöttem. Mire? Vettem védelem 2-t. De! Nekünk trap kell, azt ugye tudod. Nyolc segítjukomat tisztára. Mindegy, most már lesz trappünk. Szóval egyik emeraldért. Ezeket a nyomorékokat öljük már meg. Hát, jó, mindjárt. Itt is sertepertélnek. Csak még bemegy. Csak neked már diaszetted van, nekem még nincs, ezért akarok bemenni emeraldért. Hát nem kéne csövesnek lenni. Kussolj már, te azért kaptál, mert megöltél valakit. Örülök. Nem, én szedtem össze, nem kéne tőcsórónak lenni. Tőcsúró az anyád. Jó, ez egy darab. Ez is egy darab. Ez honnan Sokra szól megyek, be? bazd meg. Ott is van egy. Jó, ez már itt 4 lesz, ahogy látom. 6. Nem, ez 5. És van ott van 3. Nagyon jó. Azt hittem az előbb, hogy leesik, de nem. Zöldek, mert... Ja, A zöldek mi vagyunk, te hülye! rájöttem. Te hülye vagy. Pedig már olyan büszke volt. Itt vannak, itt vannak. Jaj, hogy ezek már más Ezt epic lett. Hát akkor nem voltam epic. Pedig olyan menő lettem Azt mondod, hogy volna. jönnek felénk. Nem. Csak csicska voltam és leestem, pedig... Azt hittem, Na, még egy emerald kell és megvan a teljes emerald. Emeraldset? Az tényleg jó lehet. Egyetértek. Nem, jó, kussolj már Na- kicsit. Nagyon jó, kérdezed? nagyon jó. Maradj már csöndbe. Emerald set. Te megyünk a kékek. Maradj már csöndbe. Szebeny jó az emeraldset. Zénó, te amúgy megjöttél? Szia. Ettem. Ettél. Jó itt vagy. Hát, már megettem. Hát akkor egészségedet disznó. Na, Na, emeraldset. jó van, szerintem te maradj csöndbe. Szeltem. Na, Nézd Szabény, most ez... Idáig jutottál el a bridge-elésbe. melyikbe? A sárgák felé? Vagy mire gondolsz? Ezzel nem értem a szart se. Nem is akartam átbridgelni hozzájuk, csak mondtam, hogy meg akarom ijeszteni őket. Amúgy nem kéne lefedni az ágyunkat kicsit jobban? Az a te feladatod, jobb ágy. Menjen vissza dolgozni. Minek? Faszt, biztos, hogy nem megyek izékre.
Miért hiszed azt, hogy görög Amúgy lehet, sem? hogy kéne hozni baltát, meg csákány, nem? Nézd csak! Mert diat csákány, meg baltával nyomom. Maradj csöndbe. Minecraft guru. Hát, mit képzelsz magadról? Befetegeskedsz itt. Mit képzelsz magadról? Kussolj már. Hoppá! Észrevettél, nyomorék. Csícskulj be. Ne! Aha, szerintem TNT-t is vegyünk, nem? Lehet jó ötlet, és nem kéne csak kézzel rámenni PvP-be. Ez a terv most jelen pillanatban. Amit eddig elmegyek diáért. Vagy na, de diáért. Már van egy érzésem, hogy Most minket fejlesztés. robbantgatnak. Jönnek ránk, vagy mi? Van egy... Ja nem. Nem, minket nem ne legyen már, hogy van trappünk, azt észrevennénk ide, jó? Van olyan, hogy Fireball. Értem, bazd meg. De felrobbantották a hidat. Ami azt jelenti... A rózsaszínakra rámegyünk. Kikre mész rá? Jugoszláviára. Rózsaszínekre mész? Igen. Jugoszlávia. Azok hol vannak? Hát ezt megyek, kiderít, ott vannak. Ó, Megyek veled. ezeknek ilyen nem frankó bázisukon. Keményen néz. Mi az, hogy gyapjú szar? Van egy ilyen érzésem, hogy ez nem fog menni. Miért van üvegből? Miért lök hátra 8-at az a szar? Ja fasz. Ezt végignéztem. Szerintem a rózsaszínek OP-k. Lehet. Milyen végignéztem, te hamarabb meghaltál. Itt vagyok a hídon, miről beszélt? Én dobtam rád a Komolyan fireball. visszamentél. Igen, feltem. Be voltam szarva. Te keci vagy. Te közlegény vagy neked, nem számít az életed, azt mentem meghalni előre. Nyomorék. Te felderítettél csak terepet. Ez az aqua? Lehet. Kékek még amúgy vannak? Nem, azok Kiütöttem, megdőltek. bárki is volt ez. Ez volt az aqua. Aha. Ott vannak. Na. De! Hogy vagyok ennyire csicska? Jó, nem baj. Csak célunk volt, hogy kiüssük az ágyakat, azt teljesítettem. Több feladatom már nem volt. Ebbe a köztársaságba. Ja, hogy itt közben itt gazdagság van. David, nézd meg, amit fogok vinni haza. Majd el kell mondanod a véleményedet. David, nézd. És lerakok 2 a dolgot. Figyelek. Ez így a gazdagság jele? Valami bajod van velük? Erre? Nem tetszik valami? Menjünk már a sárgákra, mert már csak 3-an vagyunk. Ez a mi körünk, ez a mi körünk, érzem. Várj már. Na várjál. Pillanat csak itt. Az előzőknél is Arra éreztem, vagy csak zsibbat volt a lábam, de ennél is az van, szóval Menjünk. Kikhez menjünk? szerintem inkább Dávid. fegyverkezzünk fel a végső harcra. Hagyjuk, hogy lerendezzék magukba. Nyomorék. Visszelt. Vegyünk izéket, fireball-ok. Szagúria már. Vettem 5 fireball-t. Most nagyon menő vagyok. De ezek csak fireball-al lőnek. Akkor mi is fireballozni fogunk. Sokat érsz az endkőre.
De akkor, amikor lőnek ők. Kik élnek még? Mi? Meg a pinkek. Meg a sárgák. Elég fenyeget. Igen. Jó, akkor elmegyek fenyegetni a pinkeket. Vagy mivel... Jó, ott kúra sok dia van, vagy emerald van középen. Akkor menj egy diakardért. Menjek emeraldre. Aha, David, haza! Lele... Nem is él már kék! Ja nem mond! De aj, szigetünk. Gyere már vissza, megöltek. Ez lila. 6 HP, 6 HP-ja van. Nyomorék. Csíra. Ezek sortűzben állnak itt. David, azt mondod, hogy meghaltál. Hol van? Már meghalt, én öltem meg. El vagy maradva. Te maradj már csöndbe. Jó. Díjaszett ez az a hogy ez mindig megmarad. Undorítóan néz ki a szigetünk, egy utolsó csöves barberez. És az számít. Látod? Nem szedték ki az ágyat, az számít. Azt hiszem, itt vagyok Még én, a diája. hős. Te meg a csokis kezeddel. Te maradj már csöndbe. Sörbe van áztatva a pólód. És úgy játszol. Abba. És igen, azért, hogy felszívja a testem az alkoholt. Igen, meg a májkrémet a tokádra kened. Hogy az ápolja a bőrödet is, majd onnan felszívódik. De ez nem így működik, sajnálattal kell közölnöm veled, de nem. Ez nem így működik. Hát ez borzasztó. Pedig eddig mindig ezt hittem. Hát, most egy egész életet törtél össze bennem azt, hogyha tudod. Kire Azt- dobjam rá a TNT-t? Jugoszláviára. Ja. De De amúgy a pinkek ránk jöttek, amúgy menjünk már rájuk, nem geszi ide. igen, és akkor hagyjuk itt az egész szigetünket. Már meg van véve a trap. Itt van egy pink. Jön rá. Mögötte vagyok. Most nagyon menő vagyok. Meg fogok halni a gecibe, a TNT-mmel. Tudom. Lelökötte. De miért van ilyen hátra lökéses kardja? Jó, itt van 4 smaragd, tudsz venni diakardot. Ó. Oh. De! Nem. Majd az seggeddel. Igetüsset fasznyaló. De bejössz elém! Meghalt Hátra már. ment. Mondom, meghalt, ott írja. Felülről. Oké, felülről nézem. Ott írja Honnan csatán, jönnek? hogy meghalt. Nem azt nézem, hanem hogy honnan jönnek. Innen jöttek, szerinted miért van kirobbantva? Mondom, honnan jönnek majd. De még mindig 2 oldalról jöhetnek. Jó, hagyjuk. Mondtam, hülye vagyok hozzá. Jó, akkor... Bocsáss meg. Én nekem 3 órára tudnak támadni. Délnyugat-kelet Faszomról irányba. beszélsz. É, de nem azért, de... Hosszúsági kör az 83, szélesség pedig 48. Dávid. Értető voltam? Hadnagy. Dávid. Na, Ennek a Dávid egyszernek van TikTokja. Ment videók. miről van? Ilyen AI Minecraftos izék. Parkourok. Úristen. A szégyen. Amúgy magyarázd már, hogy miért van a pólót sörbe áztatva? Ezt még mindig nem értem. Maradj már csöndbe! Tehát ez az élet egy Discord moderátornak? Igen. De... Mi Mi az, van? hogy sörbe van áztatva a póló? Hát nem Nem az van tudom, nekem. Dávid annyira okos, hogy... Jön 2 pink, Dávid, gyere már vissza! Ó, Istenem. Nehéz kimondani rózsaszín. Én szépen vásárolok. Igen, kurva nehéz. Nézd meg, szép gyapjút vettem, nem tetszik. Tessék, gyere, dögölj meg. Lerakja a TNT-t. Hát ez fenomenális meg. Az a baj, hogy most már nincs trappünk. Akkor vegyél. Ne!
Mi van? Azt mondta, Erre. leestél. Löktek. Churchill által. Jönnek felénk? Nem, mondom, íjjal lelöktek. Te miért Ja. ez? Nem buziak a sárgák. Mert te nem vagy az? Vicces. Mindjárt beszarok annyira vicces. Mert nem vagyok vicces? Te, kurva vicces vagy. Na hát. Mellé ment. Ez már eltalált. Ja, lövöldözik az a buzi. Ö, Várj. Azt lelövöm, hagyjad. Hármat lőttünk rá, azt egyik se. Hát... Azt ők lőtték. Nem baj. Dávid, mit csinált? Így van. De miért falazott be előttem? Hogy túléljük. Jó, lelöktem az egyiket. Most már 1v1. Ha meghalsz, mindig szereted De azt. hátralék, ti a kardja van hátralék és hagyja, mert lelöktem. Ha biszka vagy magadra? Nagyon. De olaj, de hülye vagy. Remélem vettél is valamit közben. Igen. A másik meg miért akarsz közgazdász lenni? Mi? Megyek treppért. Aha. Már megint. Három percet kell kibírni, és utána minden ágy ki fog törni. Dávid, mi Minden. az IP? Már megint jönnek azok a kurvák. Ja, itt van. Jó, gazdagok vagyunk. Majd hívjatok már be. Jó. Itt van. Mi ez? Nyomorék. Az én lőttem a fireball-t. De hülye vagy! Nem, ez Jó, egyet lelöktem. Egy HP van, nyugi, megöltem, nyugi. Ez nem miért én akkor. Oké, itt... Akkor támadunk. Ellentámadás. Ne megvárjuk, amíg az ágyak kiütődnek, nyughass már. De kell a diakard. Megyek. Akkor emeraldot szedsz, nem támadsz. Igen. Miről faszról beszélsz? Már megint itt vannak. Már megint jönnek! Anyát, picsány. Annyira csicskák vagyunk, inkább el is dobom. Így. Jó, emeraldot nem kapnak. Viszont egy jobb. Már megint jönnek? Már megint jönnek. Ezt jól tudod. Anyát, picsány. Az egerem meg még mindig ellen. Nincs trap. Az kurva jó. Jó, a szem én leszek. Jelző, figyelek. Aha, van, De egy, most nem van van trap, egy érzésem, hogy most már itt vannak. Igen? Igen. Itt vannak? Nö! Jó, az meghalt. Csicskák. A másik hol van? Leesett. Visszament? Vagy leesett? Na, leestél már megint! Ott van? Oszlop mögött? Nem, már meghalt. Nem tudom, hol jár a fejed. Hogy estél le? Csak szimplán lezuhantam. Van diacuccod? Vagy kardod? Nincs. De csóró vagy. Beszélsz, azt egy jurtában élsz. Mi faszról beszélsz? Jó, van 4 darab TNT-m. Minek raktam be? És 3 stack jobb. Jó, már csak egy diakart kéne. Na most lenne a legrosszabb pillanat leesni. Ja, ezt a 20 másodpercet szerintem már megvárják. Aha. Jó, David, maradjunk a szigeten, vettem trappet, blind and steppet. Gyere vissza, gyere! Gyere a szigetre, itt védjük be magunkat, itt sokkal könnyebb. Nézd, építünk falat. Jó, ha viszont ez azt jelenti, akkor... Anyád!
Robbantsuk fel az utat. Hűha. Robbantsuk. Nem. De. Jó, oké, vegyél izét, robbants fel az utat. Anyád, robbants el az utat? Amúgy az ágynak már úgyse kell visszaüzelni. Az utat robbants el. Jó, csak... Szedek izét. Lelöktek! Nem. Nem, azt nem mondd, hogy ezek vég... De ezek azt fogják csinálni. Jó, akkor bemegyek a várba. Itt is el lehet lenni. Mi van, csírák? Én Toborzok itt. elkezdek építeni ide falat. És akkor mondjuk nem fog ide jönni az összes fireballjuk. Hanem megáll ebbe. Tehát endkövet hozzunk már amúgy ide, hát. Faszomat cseszegszek így gyapjúval. Én erre elépítek. David, nem! Itt van csak biztonság. Hozzá diát, hogy tudjuk fejleszteni a izét. Igen, ezzel... Leestél! Le. De mondtam, hogy ne menj el! Hú, de hülye vagy, bazd meg. Bazd meg. Na. Oké. Segítek neked. Szépen végig haladunk. Itt vannak a lilák. Azok mi volt? Ó, geci, Hírók azok voltak. ugye nem ránk jönnek. Vagy nem rám. De. Mivel te vagy egyedül, Kurva anyátokat, basszátok szájba titeket. és úgy nézed, Tudod? mint egy gucsvagomba. Ez ide enderpearlezett! Oh. Tiszta fika az arcod. Mi a faszról ez? De az enyém is nyugi, mert együtt érzek veled. Ó, bassz meg. Ó, bassz meg. Ó, bassz meg. Jó, ezt basszuk, hát most, ez mit csináljak?